Kányádi Sándor, az okoskos, lucskos, latyakos őszvége volt, akárcsak most, mikor vásárra vittek egy kost. Szép nagy állat volt, fajtiszta racka, sajnálta is nagyon a gazda, de nem volt mit tenni, mivel a kos nem tudott viselkedni. Mindig tilosba járt, s volt úgy, hogy hetekig odahált, máskor meg naphosszat tekerget kedvére, mint akinek nincs meg a leckéje. S mikor már rosszat gondolhattak volna, hogy most aztán vége, farkas vagy vedve, valami megette, csak előállt, mintha mi sem történt volna. Tűrt. Tűrt a pásztor, aki egyébként jámbor ember hírébe állott, és még büszke is volt olykor a kosára, de egyszer csak megelégelte a dolgot. Tarisznyát vett a vállára, szarvon fogta a kost, és elvitte a szóban forgó őszi vásárra. Tetszett a kosnak a vásár, s hogy annyi újat láthat. Kíváncsiságból szarvára is vett egy mézes kalácsos sátrat, lett erre riadalom lárba, vigyázzon ember a kosára, ha már nem tudta megnevelni. Erre a pásztor a kosnak, a kos a kalácsosnak, a kalácsok meg a földre estek. Kicsimmult, hogy összenem verekedtek. Aztán meg a garázdakos egy kofa kosarára vetett szemet, s dézsbálni kezdte, mint egy mihasznak kecske. Hogy kerülne már rúdra a bőröd? Eképpen zsörtölődött a most már cseppet sem jámbor pásztor. Hogy lenne belőled pörköl, te ördög, te átok! S nyomatékul botjával reávágott. Mód felett mulattatta a népet a látvány. Most valaki hozzájuk lépett. Pörköltet mondott, bátyám. Úgy legyen. Mészáros vagyok, csak kost ezennel megveszem. Meg is vette. Sokat nem alkudoztak. Indulni kellett már is a kosnak. És indult a pásztor is megkönnyebbülten. Na végre, hogy tőled is megmenekültem. Haza is ért, még délre. S hát ki jön szembe véle az udvaron? Ki az ördög? Kos ez! Nem pörkölt? Nem bizony, gazdám! Volt eszed, de nekem is volt ám. Mit eddig sose tettem, ezennel megjelentem. Meghalni nem volt kedvem, s amikor észrevettem a hentes kését, menten a hátuljának mentem, s a késével, mit megfent, szépen a sárba nyekkent. Talán még most is ott van a pocsban. Hol van az előírva, hogy buta minden birka? A vásár különben szép volt. Én szeretem a cécót. Próbált még néhányszor túladni rajta a pásztor. Vitte vásárról vásárra, de hiába. A kosból nem lett pörkölt, a pásztor meg csak zsörtölt. Hűséges barátok lettek, mire megöregedtek.